אנחנו נקרא בכתבי רבש, כרך א', עמוד 138, מאמר, הריני את כבודך. שוב, אנחנו קוראים בעמוד 138 בכתבי רבש, במאמר, הריני את כבודך. ויאמר, הריני את כבודך, והסירותי את כפי, וראית את אחוריי, ופניי לא יראו. ויש להבין, מה מרמזת לנו את השאלה של משה רבנו עליו השלום, והתשובה של הקדוש ברוך הוא בנוגע לעבודה שלנו. הנה האדם, כשמתחיל להיכנס לעבודת השם, הוא משתוקק לראות את כבוד השם. היינו, בזמן שהשם מאיר לו, זאת אומרת, בזמן שיש לו טעם בתורה או במצוות, הוא משתוקק לרוחניות, אז הוא יכול לעסוק בעבודת הקודש, ואז הוא יודע בעצמו שהולך בדרך השם, הוא מרגיש את עצמו, שהוא מרים מעם, שכל הכלל מגושם, ורק הוא יודע ומבין מה זה רוחניות. והיות שידוע שאמרו חז"ל, רבי לויץ איש יבנה אומר, מאוד מאוד הווי שפל רוח. לכן יש לו עבודה גדולה, שימצא בעצמו איזה חיסרון, שיכול לומר שהוא שפל. אבל היות שמצווה לקיים מאמר חז"ל, אז לוקח את זה למעלה מהדת, ואומר, בטח שעדיין הוא לא שלם. וכמו כן, יש זמן אחוריים. היינו, שלא מאיר לו את החשק לתורה ומצוות, ולא מרגיש חיסרון בזה שאין לו תשוקה לדבקות השם. במצב של אחוריים, האדם יכול לראות עצמו. היינו, את מצבו האמיתי. איך הוא, אם עוד הוא רואה, שהוא מרים מעם, והוא צריך אז לעבוד על שפלות, לקבל על עצמו המצווה של שפלות למעלה מהדת. הוא מסתכל על אנשים אחרים, שהם עומדים במצב של ירידה ברוחניות, והוא במצב עלייה. נמצא שרק בזמן אחוריים הוא יכול לראות האמת. מה שאין כן בזמן הפנים, הוא יכול לרמות את עצמו. אבל גם במדרגת אחוריים יש הרבה הבחנות. כי אם האדם כבר נכנס בעבודה של אמת, היינו בדרך שצריכים לעבוד בעל מנת להשפיע, שרק אז מתחילים להרגיש את מצבים אמיתיים של אחוריים. כי אז לפעמים באה תמונה של אחוריים, שהוא רואה הנפילה שלו, הגם שהיה לו מצב של פנים לפני הנפילה, למצב שבו הוא נמצא. אבל עכשיו, זה שהוא רואה שאין לו שום תשוקה לא לתורה ומצוות ולא לתפילה וכדומה, והוא מרגיש שהוא עכשיו ככלי ריק, שאין לו שום לכלוכית מעבודת השם. נוסף לזה, הוא רואה בעצמו כאילו אף פעם לא עבד עבודת הקודש. ובכלל, הוא לא יודע עכשיו מה זה עבודת השם. ולפעמים הוא בא לידי חשכות, שאם הוא מתחיל לדבר עם עצמו שצריכים להיכנס לעבודה, וזה לא תכלית, להישאר בלי שום תכלית בחיים, אז נדמה לו שהוא מדבר לעצמו דבר חדש, שאף פעם לא שמע מעניינים רוחניים. ואז הוא מתפלא על עצמו. איך אפשר להיות הרגשה כזאת, שהוא נמצא עכשיו במצב של מתחיל, שאף פעם לא עסק בעבודה, בו בזמן שנשאר קצת רשימו בזיכרונו, שהיה חשב את עצמו
Tehát közben az embernek megjelenik a memóriája, amikor előre akar haladni a munkában, és hirtelen mindent elfelejt a szíve, amire emlékezett, és minden egy álommá válik. És ezt követően, amikor az ember látja a valódi állapotát, ez kizárólag az ahorájm idejében, azaz a megszerzési edényekben, azaz, amikor látjátok az a hátamat, de nem az arcomat, akkor van a munkának az ideje, azaz itt ragadhatjátok meg a teremtőt, és így tárhatjátok föl az ő arcának a ragyogását. Elkinyitom újra a gépet. Nem, egy csomó funkció nem megy rajta valamiért. בקיום התורה והמצוות בדרך הבחירה. נוהגת בעיקר בבית בחינות של השגחה המוסתרת. ועל זמן הזה, אומר בן ה, לפום צערה אגרה, שהיות שהשגחתו התברך אינה גלויה, ואי אפשר לראותו התברך, אלא בהסתר פנים, דיינו רק דרך אחוריו. אמנם אחרי שרואה השם יתברך, שהאדם השלים מידת יגיעתו, וגמר מה שהיה עליו לעשות בכוח בחירתו והתחזקותו באמונת השם יתברך, אז עוזר לו השם יתברך, וזוכה להשגת השגחה הגלויה, דיינו לגילוי פנים. נמצא לפי הנעל, שהתחלת העבודה בדרך האמת היא בבחינת אחוריים, וזהו בכדי שהאדם יכין לעצמו כלים, ששם ישכון אור השם, וכלים נקראים רצונות. זאת אומרת שמטרם שהאדם עובר את בחינת האחוריים, אין הוא יודע שצריך שהשם יעזור לו, אלא חושב שהוא בכוחות עצמו יכול להגיע לשלמותו, ולא צריך לעזרת השם באופן יוצא מהכלל, אלא שיודע ומאמין, כנוהג בישראל, הגם שאדם רואה שהשכל מחייב שהאדם הוא עושה, מכל מקום הוא מאמין שהשם עזר לו להשיג את מבוקשיו. מה שאין כן בעבודה דה להשפיע, האדם רואה שהשכל אומר לו שאין בידו להגיע לדרגת השפעה, אלא יושב ומצפה שהשם יעזור לו. נמצא שרק זה נקרא שהוא נצרך להשם, וזה נקרא כלי ורצון. כי דרך האמת נקראת לשמה. היינו שעושה הכל בעל מנת להשפיע נחת רוח להשם. ואז באה לו התנגדות הגוף, שטוען שהוא מבין שכל עבודתו היא למלות לכלי הגוף, שהיא בחינת אהבה עצמית. ואז מתחיל האדם להבין שאין בידו ללכת נגד הגוף, ואז הוא נצרך לעזרת השם. וזה נקרא שכבר יש לו כלי, היינו רצון וצורך, שהבורא ימלא אותו. ואז מתקיים בו מה שאמרו חז"ל, הבא להיטהר מסיין אותו. וזה לשונו, אתה ברנש, אם האדם בא לטהר, עוזרים אותו עם נשמה קדושה, ומתארים אותו, ומקדשים אותו, ונקרא קדוש. הרי אנו רואים, מטרם שיש לו כלי, לא יכולים לתת לו האור, אלא לאחר שנקבע בליבו שצריך עזרה מאת הקדוש ברוך הוא, אז הוא מקבל עזרה. כנ"ל שדווקא בעת שבא להיטהר ורואה שלא יכול, אז הוא מקבל מלמעלה נשמה קדושה, שהוא אור. המתייחס לו לעזור לו,
שתהיה לו היכולת ללכת קדימה ולנצח את הכלי קבלה שלו. שיוכל להשתמש... És akkor megkapja a képességet, hogy előre haladjon a megszerzési edényében, hogy képes legyen adakozásra használni a teremtő érdekében. Shalom, shalom. És ez interváltó úgy, ahogy írva van, hogy béke, béke a távoliaknak és a közeleknek, mert a béke az, ami a teljességhez közel áll, sokkal közel, mint a konfliktus. A konfliktus, ahogy mondják a bölcseink, hogy az ember nincs először tisztában, hogy jó hajlama van és rossz hajlama, és hogy Rasi interpretálja, egy háború kell, hogy kialakul az emberben, a jó és a rossz hajlama között, és amikor az ember közelézi magát a teremtőt, akkor van teljességben, és úgy tűnik neki, hogy akkor már elnyerte az arc feltárulását. És miért érzi az ember azt, hogy távol van a teremtőtől, akkor azt gondolhatja, hogy nem a tökéletesség útján halad, és akkor lehet mondani, hogy shalom, shalom, béke, béke, amely arról a békéről szól, amiről a teremtő beszél, ahogy írva van, hogy nekem arra kell figyelni, amit a teremtő mond, mert ahogy békét kínál az embereknek, és ebből kifolyólag nem lehet gonosz cselekedeteket végrehajtani. És itt ennek a cikkben hinnie kell az embernek, hogy a teremtő teremti a békét, hiszen a teremtő adja meg azt az érzést, hogy közelebb vagy távolabb vagyok a teremtőtől, mivel általában az ember érzi ezt a távolságot, miközben a parancsolatot és a Tórát végrehajtja, a békét érez, és ezért láthatja az ember, hogy távol van ugyan a teremtőtől, de ez a szabálynak megfelelően történik, mert a parancsolat egy új parancsolathoz vezet, és ezért az embernek éreznie, hogy közelebb kerül a teremtőhöz. Azonban, amikor a teremtő az embert közelebb emeli önmagához, miközben megmutatja neki az igazságot, annak érdekében, hogy megadja neki azt, hogy figyelni tudjon a teremtő segítségére, az az, hogy megmutathassa az embernek, hogy az ember az képtelen megnyerni ezt a belső háborút a teremtő segítsége nélkül. Ebből kifolyólag, miközben az ember távolábbra kerül, attól a ponttal érzi ezt a távolságot, azaz az ahoráimot, ez az idő, amikor közelebb tud kerülni egyébként a teremtőhöz is. Ez azt jelenti, mondja Rav, hogy most már világos kell legyen a számunkra, hogy miért kértem a Mózes pont, az, hogy mutasd meg nekem a dicsőségedet, Uram, az, hogy világossá váljon, hogy a Teremtő miért mondja a számunkra, hogyha te közelebb akarsz kerülni hozzám, akkor rajta neked először a hátamat kell látnom, és nem látnod, és nem láthatod az arcomat azonnal, mivel pontosan az összes nehézség mellett én részeddé válhatok minden időben, én növelem az egódat, mondja az Isten, és amikor a jó és a rossz hajlam között kialakul benned a harc, akkor ezáltal felismered, hogy nem tudsz nélkülem előre haladni, és közelebb kerülsz hozzám, és ezáltal én mondhatom, hogy te egyet értesz ezzel, vagy nem értesz egyet, de ha valóban közelebb akarsz hozzám kerülni, akkor kitöltést kell kapnod az egódtól először, és ha ez így van, amikor kiérdemled a közeletest hozzám, amikor felismered, hogy nincs erőd tovább haladni, azaz, hogy a te belső erőd már nem segít neked egyáltalán, tehát amikor eléred a csalódottságnak azt a szintjét, akkor eljutsz az igaz imához, és akkor bűnbocsánatot nyerthetsz, és az az edény, ami föltárul, az a csalódottságnak az edényére, és amikor csalódott leszel, akkor rájössz, hogy semmi nem segít, csak a teremtő önmaga, és ilyen módon a teremtő ad egy edényt, hogy korrigálni lehessen, és kitölteni. Ez az,
amikor azt mondja, hogy mondja Mózes, hogy mutasd meg a dicsőségedet. Te mi az oka annak, hogy a Teremtő megadja az embernek, hogy felismerje gonoszt? Tehát azért, hogy korrigálja, vagy csak azért Teremtőhöz forduljon? Tehát, hogy mi az, hogy lássa, hogy mi az egyetlen cselekvő. A Teremtőnek nincs szüksége ilyen bizonyítékra. Tehát nincs szüksége arra, tehát neki az egész világ ilyen módon halad előre, mert nem az a probléma a te edényed, hogy te mennyire állsz készen arra, hogy az edényt ki tud tölteni, hogy mennyire állsz készen arra, hogy olyan legyél, mint ő. Ez az, amiről szól ez a történet. Tehát, tehát az embernek tudnia kell, hogy mi az a fajta betegség, ami történik. Tehát minden alkalommal a Teremtő különböző módon, különböző formában megközelíti az embert annak érdekében, hogy tudjuk, mi a legfontosabb dolog, hogy meg tudja közelíteni a Teremtőt, a lenullázódás önmagában, a gonosznak a felismerése, annak az érzése, hogy valóban én teljes egészében a kapnakarás által vagyok kontrollálva, és az egyetlen oka mindennek, hogy, hogy én a szívelő ponton kivételével, én azt csak a természet által vagyok meghatározva, ez a lehető legrosszabb dolog, ami történt velem. És nekem, hogy is fejezzem ki, a Teremtő hatékonyságát kell látnom, az ő felsőbbrendűségét kell éreznem, az ő különlegességét, hogy ez egyetlen erő, amelyik tud segíteni, annak a nagyon egyedi minőségnek a kialakulását, hogy amilyen mértékben az én egóm valóban agresszív módon akarja uralni az életemet. Ugyanakkor a Teremtő pedig egy ellentétes dolgot teremtett önmagával, mert ebből a gonoszságból tanulhatom meg és érhetem el a Teremtő nagyszerűségének az érzését. Ez egy hatalmas belső étvágyat ad, hogy képes legyek ezt elérni, és az egyetlen dolog, amit elérhetek, hogy részt vesztek a csoportban. Tehát én önmagában képtelenek vagyok a helyes hiányt is megalkotni. Nem csak, hogy a helyes módon nem tudom megtenni, hanem nem tudom a helyes mértéket sem elérni. Tehát a mélységét sem tudom kialakítani, az intenzitását, a magnitúdóját. Hogyha én ülök és magamban zokogok, akkor nem maradok elő egy nanomillimétert sem. Tehát minden a Teremtőből kezdődik, hogy az ember nek befolyásolás kell kapnia a környezetéből, és minden más az embernek egyszerűen csak folytatnia kell. Ez az, amit elmagyarázza számunkra, hogy amikor olyan a környezet, mint amikor elültesz egy magot a jó földbe, ez a, azt hiszem, hogy ez a szabadságcikkben van leírva. Na, mondja rá. A csalódottság elmagyarázása, ez ugye tegnap is beszéltünk erről. A csalódás akkor jön az emberhez. A helyes fajta csalódás, hogyha nem a saját erődben csalódtál, hanem a környezetében. A helyes állapotok csak a környezettel való kapcsolatban jelentnek meg, a kölcsönös garanciában. Tehát ez nincs leírva sehol, mert a spiritás csak úgy cselekedett maga a kapcsolat, a spiritás edény is a kapcsolat, tehát ennek megfelelően, a kapcsolat megfelelően látszik, hogy mi történik. Tehát mind a reformáló fényt így kell megragadnunk, és
Tehát így lehet elérni a feltárulásod, és ennyi. Tehát mondja, hogy valóban nekünk... Tehát tegnap egy nagyon pontos pontot érintettünk, ma újra megérintjük, tehát az ember nem tudja ezt egyedül megtenni, tehát nem. Ez egy helyes fajta csalódottság, amiről én beszélek magyarán. Tehát nekem meg kell próbálnom ezt elérni, és az ego mindig közelebb kerül hozzánk. Nem, ez nem így van. Mi nem... Egyáltalán erről beszélünk. Itt a közösen való munkáról beszélünk, amikor te a csoportban összekapcsolódtok, akkor ugyanabban a fajta csalódottságban kell lennetek. Tehát ti, amikor ezen a módon csalódtok, akkor még több barát, ez a fajta csalódottság. Tehát csak együtt... Tehát ilyen módon ez akkor a kapcsolatnak a jele, amikor valóban összekapcsoltok. Oké, na de hogyan lehetséges ez, hogy tartsátok fenn a kapcsolatot, amennyire csak lehetséges, magyarul, ez az egyetlen. Tehát töltsétek rá a szamára ezt, oké. Tehát akkor mindenki a leckén van, mindenki erőfeszítést tesz, és ez egy kölcsönös erőfeszítés válik. A kölcsönös csalódása a kapcsolatnak, tehát mi a különleges ebben a csalódottságban? Mi a különleges ebben a kölcsönös csalódottságban? Az, hogy ez a csalódottság a reformáló fény által van kiépítve. Ez nem valami fajta fizikai csalódottság. Megpróbálhatsz kapcsolatra lépni, a saját kísérletnek megfelelően létrehozod a kapcsolatot, és a reformáló fény meg is jelenik, azonban mindeközben összekapcsolódsz, és érzed a reménytelenséget, és azt, hogy semmi nem segít, és ez kiépít benned egy új vágyat, hogy a teremtőhöz fordulj, és felé kell sinni. És ez a sokaságnak az imája. És Izrael gyermekei felnyögnek a munkától. Akkor ez meg tud történni. És akkor láthatjátok majd, hogy ez egy egyszerű erőfeszítés, hogy otthon ül mindenki, és nyögdécsel, hogy nem sikerül semmi. Ez egy ilyen egyedi munkának, egyedi individuális munkának a vége. De amikor együtt vagytok, együtt érzitek ezt a csalódottságot, és újra nekifuttok, akkor ez az, amikor a körülelő fény valóban egy valódi és helyes csalódottságot okoz bennetek, és minden alkalommal ez a sírás megjelenik együtt a Tórában, és ennek eredményeképpen jön a korrekció. Na, akkor kicsit jobban el tudtam magyarázni, mondjára. Ez minőségben tök más. Honnan tudhatom, hogy én nem vagyok fizika barátaimmal, hogy nem a saját személyes csalódottságunkon zokogok csak? Ez lényegtelen, ez nem fizikai dolog velük. Vagy az, hogy egyedül vagy, abban a mértékben, amilyen mértékben látod, hogy te elsődlegesen az egész csoporttal akarsz összekapcsolni, és én csak a csoport utárolnak a csoportot akarom követni, hogy hogyan tudok velük összekapcsolni, hogy tudok róluk gondoskodni, és akkor mindenkinek így kell viselkedni. Tehát én a reformáló fényt kérem, hogy kapcsolódjon össze, hogy értük tudjak tevékenykedni. Ez a közösségnek az imája. És így kell a kölcsönös csalódottságot elérni, és ez a csalódottság az, ahol Rabbi Simon tanítványai valóban egyszerűen el akarták égetni egymást. Tehát milyen fajta csalódottság kell, milyen fajta felkészülés kell arra, hogy felkészüljünk arra, hogy mekkora csalódottság kell az, hogy a Zohár tanulmányozza. Micsoda kli ez, micsoda edény.
אנחנו נגענו יופי, אני שמח שהצלחתי להגיד. כן. קודם כל חג שמח בני ברוך. תהת... כותב פה... מינרק אלות. של בעל הסולם, והוא כותב שדווקא בזמן האסתר, הוא מביא מה... בעל הסולם, המוניה. דווקא אז אפשר לגלות את ההשגחה של הבורא. לגלות אותו. כן. אמיקור השורדוצ'ג אליל בנינקט הקור, פלטערול. אחוריי תראו. מה זה? הבורא לא דוחה את משה. ez a jelentés annak, hogy nektek láttatok el a hátamat. Tehát ez nem eljutott a Mózest. Ayrat panim. Ken ze nikra kavod. Tehát ez az ez a mikor a teremtő feltárja a dicsőségét. Én megmutatom nektek a hátamat, és a hátamon keresztül látni fogjátok majd az arcomat, és ez nem töröl el engem, nem kicsinyít le engem, hanem éppen ellenkezőleg kiterjeszt engem, a hát az az én valódi hokma fényemmé válik, hogy elérem a dvekutot, az összetapadást. Azaz, nem utasítja el Mózest, tehát, hogy milyen alapon tudsz közelebb jutni a teremtőhöz. Tehát ez egy viszonylag egyszerű magyarázat. Ő a következőt mondja, tehát itt egy viszony tárul föl, egy másfajta... Tehát a teremtőnek a gondviselése feltárul egy olyan fajta formában, hogy először a hátat látom meg, az egy feltétel, hogy de az a feltétel tárul fel, hogy össze akarok kapcsolódni egymással. Tehát Mózes az az erő, aki valóban kapcsolódni kell. Tehát ez egy egyszerű felkészülés. Mózes egy vágy, hogy kapcsolódni egész Izraelnek, Izraellel, és gondoskodni kell a kollektíváról. A kollektíváról gondoskodás jövjük Mózesnek. És a teljes munka ez, tehát minden egyes embernek így kell viselkedni a csoporttal. De Leo folytatja, de a teremtő hogyan fejeződik ki a teremtőnek a feltárása az elrejtésből? Tehát a Nyurcsit kongresszuson beszéltünk, ott volt egy Yeshiva Teveri, és akkor beszéltük erről, hogy te helyes módon viselkedsz, mondja Lightman, a csoporttal, akkor érezni fogod, hogy a teremtő így gondoskodik rólad, és amennyire te a barátokhoz vagy képes kapcsolódni egy kölcsönös cselekedetben, akkor látni fogod, hogy mennyire nem negatív segítséget fogsz érezni föntről, és ez az, ami a kapcsolat, és valóban érezheted a kapcsolat erejét ebben. Tehát mit jelent az, hogy a hátamon keresztül fogjátok meglátni az arcomat? A Zohárban van ez, tehát amikor a hátamat folytom neked, akkor az arc felett, írja valahol, mondja Rab. Talán a gazella az, aki hátrafele nézeget, ugye? Nem? Nem tudom, melyik cikk ez, hogy az én szerettem olyan, mint a gazella. Tehát egy levélben magyarázza ezt el nagyon szépen. A 90-es levél, 19-es levél, több helyen is van, de itt azt mondja, tehát az én szerettem hasonló egy gazellához, amiközben az elrejtés elől rohan, hátra-hátra pillant, és az ahoráim, hogy ez a hátatfordítás folyamán megjelenik a panim, az arc is, és ilyen módon visszafele nézeket, és közben meglátom az arcát. Azért, azaz mondja Rav, az árvúton a kapcsolaton kezdünk el dolgozni a csoportban, és akkor elkezdjük látni az, hogy minden egyes érzékkülönbözetet fel tudunk ilyen módon fejtezni. Tehát ez a munkának a mélységes ereje, hogy így tárul fel minden, és hosszú ideig tart megérteni, megemészteni ezt a dolgot.
Tehát nagyon sok ember megpróbál egy individuális módon dolgozni. Én dolgozom a közösségre, a teremtő irányába. Ez egyfajta érzéki különbözet a kollektíva felé, de ez egy állapot, ami nem elegendő. A munkának kölcsönös kapcsolatban kell lezajlani a integrált módon, a sokaságban. Oké, de ez aztán van az 57-es levél, hogy Izraelnek felnyög kell nyögni a munkától, miután az Izrael általánossága az a csalódottsághoz kell jutni a munkában, és látni kell, hogy nem vagyunk képesek a munkában tovább növekedni, azaz föltárul az általános kollektív csalódottság, és akkor a csalódottság egy imát emel, és akkor a munka felemelkedik, mert a teremtő meghallja ezt az imát, mert ez a szív mélyéről fakad. Tehát mondja, nekünk fel kell ismerni, hogy mit kapunk és miért. A szombati leckén ön beszélt a belső árvútról, és ön azt mondta, hogy az embernek nem a csoporttal való kapcsolatára kell fókuszálnia, hanem az, hogy a barátok közötti, az nem a csoport kapcsolata, nem, ön azt mondta, hogy ne magunkra fókuszáljunk, hogy én hogy kapcsolódom, hanem úgy arra fókuszálják, hogy minden gyerekével belső kapcsolatban legyek. Hogy valóban összekapcsolódjak a barátokkal. Hogyan tudok ilyen más barátokhoz kapcsolódni? Tehát, hogy biztosítsam azt, hogy minden feltétel megvan a kapcsolathoz. Én valóban növeljem a teremtő fontosságát, hogy szervezzem a feltételt, hogy valóban képes legyek zavar nélkül együtt dolgozni. És az egyetlen dolog, amire gondoskodnom kell, a barátok, hogy valamilyen külső formában megjelenjen a belső spirituális erő, amely közelebb visz bennünket a kapcsolathoz. בדיוק בהמשך לזה, אני אמור לשחק כלפי החברים שלי כל הזמן גדלות. אז איך אני אמור להתפעל מהייאוש הכללי? אם אף חבר לא אמור להראות את הייאוש. זה את השיר, אתה אל תדאג על ייאוש, אף פעם. Tehát hogyan tudjuk az általános csalódottságból kilépni? Ne törődjetek ezzel, hagyjátok ezt a fenébe, nem kell ezzel a csalódottságot törődni. A teremtő majd jön, és meg fogja szervezni mindent, hogy hátát láss. Nem kell ezen gondolkodnod. Tehát ezt a fény emeli föl, a fény. Tehát én nem emelek ilyen föl csak. האור שמגיע ומחבר בינינו הוא בונה בינינו הרגשת הייאוש. איזה ייאוש? רוצים לשרוף זה את זה? Tehát nekünk érezni kell a csalódottságot. Milyen csalódottságot? Hogy szeretnénk valóban ez a legnagyobb csalódottság, hogy mi nem tudjuk egymást szeretni. El tudnánk egymást égetni, szét tudjuk egymást tépni. Nem értjük a tanárnak, mi a jelentőség. A teremtőnek az értékét sejtjük, sőt mondja. Tehát nagyon sokféle módon megjelent ez a csalódottság. És akkor látjuk, hogy ő nagyszerű, én nagyszerű vagyok, és aztán látjuk, hogy mi kivételünkkel minden másképpen nagyszerű, és akkor eljutunk egy állapothoz. Oké, na de mit jelent ez, hogy én érzem a csalódottságot, akkor én csak azt érzem, hogy értem még egyszer a barátomat, de akkor minden barátom nagyobb, akkor egyszer végén mind a két dolgot fogod érezni, egyszerre magyarok. Még nem vagyunk ott, majd eljutunk ott, és akkor meg fogod látni, amit kérdezel. Én nem tudok neked választ adni, nem tudok ennél többet segíteni neked, meg kell várni, meg odaérünk. Jakov, ennek az általános csalódottságnak az eredménye lesz majd a boldogság. Fiúk, mondja. Én jussunk már el oda, és akkor meglátjátok, hogy mennyi állapot van ezen belül. Tehát látom, hogy ők nagyok vagy kicsik, én boldog vagyok, ugyanakkor meg tudom ölni őket. Mindent fogtok egyszer látni, hogy mit jelent a boldogság, honnan származik, hogy miért kell nekünk ezt össze-vissza magyarázni. Tehát annyi fajta belső érzéki különbözet van ebben, mi ellentétek egymással, nem kell ezzel foglalkozni. Tehát nyilván lehet, hogy a csalódottság a boldogságból fakad, lehet, hogy a boldogság. A csalódottságból minden történt. Dani. Én azt hallottam, hogyha megpróbálok dolgozni egyet,
belül, akkor személyes oldalságot fog kérdezni. Ez igaz, magyarok. Tehát azt mondtuk, hogy ha egyedül próbál meg dolgozni a csoporton belül, akkor az egyéni csalódottságot fog okozni. Ez így van, magyarok. Néhány ember, vagy emberek, akik a csoportban dolgoznak, Peti, tehát nem világos teljes egészében, aki hogy kell dolgozni másokért, tehát biztosak leszünk abban, hogy össze vannak kapcsolódva. Tehát gyakorlatban kell nekünk külső cseleteket tenni. Nektek, mondja, nagyon sok különböző cseleteket kell tenni, annak érdekében, hogy felébeszítsük a barátok szívét a kapcsolat irányába. Ennyi. Deni? Oké, na de az azt jelenti, hogy én szemben táncolok valamivel, de nem tudom. De hogyan tudom, fogom sincs, mi van szemben? Hát táncolja teremtővel szemben, ez egy cselekedet, mondja. Van, aki meg is teszi ezt, amikor mások nem látják. Tehát tudd azt, hogy hogyan kell cselekedned. Általánosságban egy ilyenfajta cselekedet nagyon sok büszkeséget megtart. A negatív büszkeséget. Tehát vannak egy csomó közösség, kvantumfizikusok, egyetem, tehát nagyon sok ilyen közösség van. Being that the very source or the thing we're trying to study is complete concealment. Akkor valójában teljes elrejtésben tanulnak ezek az emberek a saját tudományokat. A fizikai a kvanti lo tsarikh liot dom ili kvant. Nem, hát a kvantumfizikusok nem akarnak hasonlóvá válnak a kvantumhoz. Nekik viszont hasonlóvá kell válni a fényhez. Nekik nem kell változni, én meg akarok változni, ők nem akarnak. Annak megfelelően, amit én el akarok érni, azzal formálizásra is akarok kerülni. Ez a természetnek a szerepe. Mert a fizikusok nem fedeztek fel semmit ezen a világon túl, nekik nem is kell megváltozni. Tehát a világnak a... Tehát itt a felső világot kell transformálni, és ennek megfelelően kell megpróbálnunk elérni a felső világot. Ezért a fizikusok... Tehát ezért van az, hogy a fizikusok a saját egójuk limitációja alatt dolgoznak, ezért el is érték a végét, a tudományoknak a végét, válságba került minden, mert nincs erejük már egyetlen dolog megtertelére sem, mert ezen túlmenően... Tehát ilyen módon egy jelenség indul meg, hogy valóban van, aki nem fektet be túlságosan sok Tehát amivel nekem foglalkozni kell, a felsőrnek a felfedezése és feltárulása. Ezért kell nekem megváltoztatni. Ő erejét tegyem magamivá. But the intention in discovering the upper force isn't the same as a physicist trying to discover knowledge. Oké, na de akkor nem ugyanúgy fedezek föl tudást, mint ahogy a fizikusok fölfedezik a saját tudásukat? Isten mentsen. Hát persze, hogy nem. A fizikusok felakák a saját bestiális értelmükkel próbálnak megfelelni, és feltárni valamit.
ואנחנו שמגלים, אנחנו ברגע זה שמגלים, תהת, amit mi felfedezünk, az שאני והוא נעשים במשהו דומים כאחד. אני בזה עליתי לדרגה שלו. תהת, זה שיניתי את עצמי מדרגת הבהמה שנולדתי. Tehát én transformálom magam, nyilván a bestia a szintjén, és nekem a teremtőt kell helyreállítani ezen a szinten magamban. Nem nagyon van más szavaim erre. Oké, na, és én ugyanazt akarom élvezni, hogy a fizikus élvezi a saját felfedezéseit. Nem leszel képes ugyanúgy élvezni. Mivel neked nincs mit élvezned az állati elméddel. Te nem fogsz semmilyen tudást kapni úgy, mint ő, sem értelmet, semmit. Csak abban a mértékben, amilyen mértékben valóban a közösséggel tudsz együtt lenni, abban a mértékben fogod tudni megérteni. És ez az, amit tehát te nem kapsz semmilyen feltárulás mindebből, és az, amit te ebből megszerzel, az az, hogy mit érsz el, milyen változást érsz el önmagadban, önmagadon belül, ez lesz a te feltárulásod. És nem valami felső világhoz csatlakozol, a felső világ, az benned alakul ki, benned, a saját korrigált vágyadban, hogy azt korrigálod, és akkor érezni fogod ezt a korrigált vágyat, és ez a felső világnak az érzés adja meg, ez a mód az, hogy a teremtőt is fogod érzékelni magadon belül. A kabala bölcsessége elmagyarázza számunkra, hogy önmagunkon belül ez történik, tehát az, hogy érezd a felső valóságot, ahhoz neked is egy felsőbbrendű emberé kell válnod, Ádámmá. Különben nem leszek képes többet megérteni. Tehát a reformáló fény kiépít bennem egy csalódottságot. Ez a csalódottság akkor el fog múlni, ha változom? Hát ön azt mondja, hogy nekem éreznem kell ezt, vagy úgy kell egyesülni, mintha nem lennék csalódott. Nem, ez mind megmarad, de ezen túlmenően tehát teljes egészében ebben az edényben megérzed a csalódottságot, a félelmet, a kapcsolatot, a szeretetet, a szitrakán túlmenően, és így érzel mindent. Tehát amikor mi megpróbálunk egyesülni, ezzel párhuzamosan megvan a csalódottság érzése is. Nem csak a csalódottság, mondom neked, hanem nagyon sok különböző érzelem jelenik meg rögtön, és ezek együtt kiegészítik egymást rögtön. Oké, na, akkor a következő pillanatban újra megjelenik ez bennünk. Tehát mindennek a sóvárgás teret, neked a barátokkal kapcsolatban kell ezt kiépítened, amilyen mértékben képes vagy megérteni az életnek az értelme és a teremtőhez való hasonlóságot, tudsz tovább lépni. Árvút, és nincs más fontosabb. Tehát én megértettem, mondja Áron, tehát a gonosz hajlamunk miatt egy csomó dolgot meg kell tennünk, és egy csomó dolgot pedig nem vagyunk képesek. Na de közben azt tanuljuk, hogy ő jó és jó cselekvő, és mindent ezt határoz meg. De neked nincsen gonosz hajlamot, te nem tudod elérni. A gonosz hajlam az emberen belül feltárul.
De csak akkor, amikor árbútba akarsz lépni és kapcsolatban a többiekkel. Az a saját erőfeszítésednek mértékében fog feltárulni. Elkezd téged mozgatni, és megjelenik egy ellenállás, ami feltárul benned, és ezt nevezed gonosz hajlamnak. Egy csomó embernek nincs gonosz hajlama. Meg akar ölni valakit, élvezni akar bizonyos dolgokat, de valami mit akar? Ezek hülyeségek, mert az emberek annak. Hát mindenki egy bestia, ez nem gonosz hajlam. Bestiális vágyak. A gonosz hajlam az emberhez tartozik. Az az ember, ez amilyen mértékben én a teremtő szintjére akarok felemelkedni, akkor tárul fel ez a gonoszság a számomra, hogy én nem akarok hasonlóan válni a teremtőhöz. Ez a beled lévő rebellis. Ez két ellentmondó erő. Egyfelől neked van a szívben lévő pontod, amely téged húzna előre, egy másfelől pedig neked van egy ellentétes erőd, ami feltárul. Ezt nevezzük úgy, hogy gonosz hajlam. Oké, na de akkor arra beszélünk, hogy még nincs valóságérzékelésünk, nincsenek érzékeink el. Így van. Tehát vannak dolgok, amit meg tudunk tenni, de aztán meg később kérdezik, nem tudunk megtenni. De nem teheted meg azt, amit akarsz tenni. Nem értesz valamit. Ülj le, csöndesen, menj haza, élvezd az életedet. Vagy próbálj meg itt odafigyelni arra, amit mondunk. Neked megvan a vágyad, hogy ide gyere, akkor meg tanuld meg, hogy tudod, meg beteljesed ezt a vágyadat, és ne próbálj meg vitatkozni a teremtővel. Akkor miért jössz ide? Ezzel a fajta követeléssel. Tehát nekem van egy módszerem. Én azt a módszert tanítom, hogy hogyan tudod alkalmazni ezt a módszert. Hogyha ez alkalmas neked, akkor tedd meg. Ha nem jó, akkor ne tedd meg. Oké. No. אני בכוונה, כן, מבלבל אותך. Én meghatározó célra zavarlak össze, mondja rá. Na, de hogyan tudok egy spirituális csalódottsághoz eljutni? Hogyan tudok helyes módon eljutni ide? Miközben a teremtő a legbestiálisabb szinten adja meg nekem csak a csalódottságot. Ne törődj ezzel. Neked még nem kell eljutni sehova csalódottságba. Neked tudom, mit kell elérned, mondja Rab. Az építkezés kell elérni, hogy mit jelent az, hogy Izrael felnyög a munkától. Neked azt kell felépítened. Neked csodálatos városokat kell építened, miután te az egód ezt akarja, ugye a fáraó ezt akarja tőled, és akkor fel fogod fedezni úgy, ahogy ők, hogy valójában nem építesz semmit, éppen az ellenkezőjét építed, az egód csak növekszik, és semmit más nem történik. És ezen túl menően elérd a csalódottságot. Neked el kell érned ezt a csalódottságot. Tehát nem mondd azt, hogy nekem el kell érni ezt. Neked nem kell érni semmit, neked összetapadást kell elérned. Jót és végtelenséget kell elérned. Oké, na de én nem tudom, mit akarok elérni. Tehát folytasd a munkát abba az irányba, amit a kabbalisták ajánlottak, és akkor el fogsz jutni majd a csalódottsághoz, hogy nem lesz képes követni ezt az irányultságot és a spiritualitást. Tehát nekünk van egy általános betegségünk az összes csoportnak, mindenkinek. Ezt nevezzük úgy, hogy a bölcsekedéseink erősebbek, mint a cselekedeteink. És ez egy nagy probléma, mondja Ral. Bölcsek vagyunk, okosak vagyunk, mindannyian tudunk mindent. Valamit mondtak. Nem, de amikor én tudom, hogy mintha a bölcsesség fogunkban lenne a tudomány, mondja Rab. Mindig tudjuk a helyes választ. Ez jó azonban, de én reggelente látom,
שזה מחליף את המאמץ הפנימי. És nehogy, ne higgyétek, hogy ez helyettesíti az erőfeszítést. Mert ez az első erőfeszítéssel kell meghaladatok. Tehát az, hogy írva van ott, és ez kívülről tudjátok, mit jelent ez? Ez semmit nem jelent, mondja rám. Ezt azt mondjuk, hogy egy nemzet meghal bölcsesség nélkül. Hát gondoljátok, hogy a komputer tudja, hogy mi van beleírva, pontosan érti? A minőséget kell megváltoztatni, ám nem csak a süket szövegeket kell mondogatni. Rendben van. Megpróbálok kicsit másképp kérdezni. A tanács, amit ön adott nekünk, hogy gondoskodjunk a barátokról, tehát hogy nem magamról gondoskodjak, hanem valóban a mindenkivel való kapcsolatról. Miért? Miközben sokszor megpróbáltam ezt megtenni, és én látok valami fajta változást, hogy valaminek meg kell változnia bennem. Én megpróbálom ezt megtenni, de olyan, mint egy fal lenne, ami hátralök engem a sötétségből. Én nem tudok most neked válaszolni. Próbálkozz. De mit kell akkor megvizsgálnom? Mit kell tennem? Nem tudom, kutass. Beszélj a barátaiddal. Nem tudom. Valós is meg, ami le van írva. Nem tudok ezt hozzátenni mást. Minden, haladtok előre, minden állapotot megérhezhettek. Hollandóból kérdezi valaki, mi a jelentése annak, hogy az embernek mindig a jó hajlamot kell előben részesíteni a gonoszszal szemben. Hát ez egy jó kérdés, mondjam. Nekem milyen fajta cselekedetet kell létrehoznom, hogy nekem kizárólag a jó hajlamomon kell dolgozni, amennyire csak lehetséges. Nekem nincs dolgom a gonosz hajlammal, ha az rajtam múlik. És akkor éreznem kell, hogy nekem a gonosz hajlamom amilyen mértékben megérkezik hozzám, amilyen értelemben megtámadja a jó hajlamomat, és a jó erőfeszítés